Yeah, itt vagyunk újra, kerestünk egy új helyszínt, egy biztonságosabb helyszínt a telefonjainknak. Megint két kamera forró kapásból, várj, benne vagyok? Petya, nézd meg. Benne, nagyon jó. Jó benne beállítást vagy te akarok is, csinálni. is. Hát, a mai témánk, egy beszéltünk Petyával, Vírusblog Akadémia lesz. Így van. Nem véletlenül választottuk ezt. Én meséltem a reggeli meetingen is, hogy az elején ez egy tanfolyam volt elérhető, ezt kezdték el fordítani a sikerkifőzdébe, és mi ezt vásároltuk meg először, onnan kezdett berobbanni az üzletünk, ez szó szerint egy akadémia, és olyan nagyra nőtt a tudásunk, nézzétek meg már a házba, alig férünk be, olyan pici ház mögöttünk, hogy kinőttük ezt a intézményt. Nagyon sokat tanultam belőle, fogok erről még nem sokára mesélni nektek, de Petyának is átadom a szót, mert nemrég megszerezte ezt a tudást magának, és gondolom nem véletlenül szerezte meg, mindjárt elmondja ő is, hogy mi volt az oka, hogy ezt ő meg akarta szerezni. Hát igen, nem véletlenül szereztem meg, és ugye te vagy az élő tanul rá, hogy föl lett véve, ez még föl is lett téve a YouTube-ra, nem kicsit, és ilyen remegő ujjal nyomtam meg így a gombot, mert tudtam, hogy szükség van erre, mert csak úgy tud az ember megtanulni profin kommunikálni, hogyha költ magára, képzésekre, tudásanyagra, amivel több lesz, mert ugye édesapám is azt tanította nekem annak idején, hogy kisfiam, amit megtanulsz, az senki nem veheti el tőled. Na most itt erre az üzletre ez meg jócskán, ugye? Hát az igaz rá. Igaz rá, és hát én megmondom őszintén, hogy nem hittem volna, hogy ez ilyen hatással lesz rám. Ezek a történetmesélésnek a titkai csak 4 óra, amit David Sharp mesél el, és csak így pislogtam rajta, hogy basszus, olyan felismeréseim voltak csak ez a 4 órás videó alatt, hogy csak így néztem nagyot, hogy basszus, hát mindenkinek van története, mindenki már megélt egy csomó dolgot, mindenki el tudja mesélni. Igen ám, csak hát nem mindegy, hogy hogyan, és hogy van föl építve a saját történeted. Na, hát ez a 4 óra az ebben fog neked segíteni, ugye? És akkor még nem beszéltem David Woodnak a történeteiről, ugye? Például a dinamikáról, vagy a következő szintről, úgyhogy, vagy hogy hogyan generálj forgalmat mondjuk a médiában, hogyan blogolj, milyen blog témákat vessél föl, úgyhogy rengeteg nagyon jó tudás van benne, mindegyik legalább egy ilyen 1,5-2 órás anyag, úgyhogy nagyon megéri ezt a $297, sőt, hát csak a David Sharpnak a történetmesélés titkai megér ennyit, úgyhogy, és akkor még a többiről nem beszéltünk, és ami nekem nagyon tetszik benne, hogy több értéket ad, mint amennyi az ára. Egy ilyen tanfolyamnak az ára simán ki lehetne fizetni érte a 3-4 szeresét is akár ennek. Úgyhogy, és akkor még mindig lehet, hogy még keveset mondtam. Úgyhogy nekem nagyon sokat adott ez a VBA, most gyúrok a kis top producerre, már a team building megvan, és a következő videóban majd erről is fogunk majd beszélni. Így van. Hát Petya, nagyon jól mondtad, többszörösét megéri az anyag. Hát nem, hogy csak ez a 4 órás videó, 900 perc képzés és tudása van benne ebbe a csomagba. Mindenképpen vegyétek meg, akár meg az ujjatok, akár nem, nyomjátok meg azt a gombot. Elő a kártyákat, már lehet, hogy beszél is hozzátok. Így vagy van. ahogy Petya szokta mondani. Hogy kezeket növeszt, és elmegy a számítógépig, és beüti az adatokat, a kártya adatokat, és már csak ott vagy, hogy meg kell nyomni a gombot, és hidd el, nem fogod megbánni. Én nem bántam meg, és ennek a többszörését is kifizettem volna érte. Ez így van. És még annyit hadd mondjak el, hogy a legjobb befektetésed tényleg a tudás, nagyon jól mondta apukád. Ezt megszerzed, képzeld el ezt úgy, hogy olyan anyagot szerzel meg, ami megváltoztatja az egész életedet. Nekünk az üzletünk innentől kezdett el rakéta sebességgel fölfelé haladni, és képzeld azt el, hogyha ezt a csomagot ingyen is meg tudod szerezni, már 2 csatlakozó által igazából megtérül a befektetésed. Nagyon komoly érzés az, amikor fölkelsz és meglátod, hogy lehet egy Vírusblog Akadémia csatlakozód, és kerestél annyit, mint a munkahelyeden egész hónapban, majdnem, vagy legalábbis a felét kiteszi, mert
több mint $200 ennek a terméknek a jutaléka. Beszéltünk a pénzről és a tudásról is, egy a lényeg, mindenképpen megéri. Szerintem ebben Jócskán, így van. Na, akkor a következő videóban ismét egy érdekes termékről fogunk beszélni nektek, de most ez volt a Vírusblog Akadémia, és köszöntünk mindenkit innen. Sziasztok! Sziasztok! Ciao.